Miskolcról gyalogoltak Budapestre az éhségmenet résztvevői 2012. februárjában, mert munkát és tisztességes fizetést akartak az akkori 47 000 forintos közmunkásbér helyett. Demonstrációjukra a Fidesz akkori miskolci országgyűlési képviselője Zsiga Marcell reagált. Biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. Biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. Igen, azt hiszem, igen. Zsiga Marcell akkor képviselőként és Miskolc alpolgármestereként naponta keresett 47 ezernél többet, havonta bruttó 1 millió 700 ezer forintot. Zsiga Marcell most a Szerencsejáték Service Nonprofit Kft. Ügyvezetője, havi bruttó 1,5 millió forintos fizetésért. A cég tavaly december 22-én alakult. Egy kimutatás szerint Zsiga több mint 450 ezer forint pénzbeli jutatást kapott a múlt év utolsó 10 napjára. Ez a cég dönt a Szerencsejáték ZRT által adott adományokról, támogatásokról. A kérelmeket elvileg személyesen Zsiga Marcellnek kell átadni vagy postázni. Idén februárban kerestük először a munkahelyén, de nem találtuk. Sehol nincs irodája, mert ő most került ide a céghez. Ez jelenleg január óta működik a cég. Igen, csak még... De akkor neki még nincs irodája. Vagyunk. Ma újra próbálkoztunk, de nem jártunk sikerrel. Tévésnek érkeztek hozzátok. Nem? Jó. Szia, szia. Zsiga Marcell még képviselő volt, amikor kiderült, a parlamenttől és a miskolci önkormányzattól is vett fel költségtérítést, mint alpolgármester, holott ez csak egyik helyről járt volna neki. Később pedig nem írta bele a vagyonnyilatkozatába a feleségével közösen vett 40 milliós házát. Az odavezető utat a miskolci önkormányzat 7 millió forintból aszfaltoztatta le, de csak Zsiga Marcell házáig. A most általa vezetett cég idén júliusig 600 millió forintot osztott szét majdnem 200 szervezetnek. Ezek között volt több kórház és segélyszervezet is, de 2 millió forintot adtak a volt emberi erőforrás miniszter Rétei Miklós alapítványának. Elsimon László volt miniszterelnökségi államtitkár egyik korábbi cége 1,5 milliót, Dajcs Tamás fideszes európai parlamenti képviselő öccsének vállalkozása 25 milliót, a Fidesz ifjúsági tagozata elnökének cége pedig 8 milliót kapott. Az LMP szerint ez a gyakorlat elfogadhatatlan. A ma megjelent lista az hűen tükrözi azt, hogy a Fidesz a monopóliummal rendelkező Szerencsejáték ZRT-t ugyanúgy a gazdasági háttérországának a feltőkésítésére, az állami pénzek kitalicskázására használja. Kerestük a Szerencsejáték ZRT-t, de írásban azt válaszolták, ma nem tudnak nyilatkozni.